Tudományos és fantasztikus élményekre vágysz? Akkor csatold az öveket és légy be hozzánk a Parallaxisba! Üdvözlünk a Parallaxis univerzumban! Jó reggelt kívánok, ez itt valóban a Tilos Rádió, a 90,3 MHz-es frekvencia modulált sávon, benne pedig a Szokolébresztő, az űrös műsor, az űrös műsor. Az én nevem Dr. MZ per X, vagyis Vince Miklós, és hihetetlen nagy örömömre ezen a szépnek is nevezhető, kicsit borult hétfői reggelen nem egyedül vagyok itt ebben a stúdióban, hanem hárman vagyunk a stúdióban, és ráadásul történelmet írunk, mert rendkívül arcpirító módon, és tényleg rettenetes, nem is tudom ez hogy állhatott elő, de erről is majd fogunk beszélni. De először a műsornak az N+1 éves történetében először fordul elő, hogy női vendégünk van a stúdióban, úgyhogy vele fogom kezdeni a bemutatást. Itt van velünk dr. Boros Katalin, aki egy űrorvos jelöltként mutatható be most ma, ugye? Ezt jól mondom, jó reggelt! Igen, fiatok, jó reggelt, és hát nem tudtam, hogy én vagyok az első, úgyhogy hatalmas nagy megtiszteltetés, és még egyszer köszönöm a meghívást. És óriási felelősség. De nem akarom rád raktélyes, hogy nem. És természetesen, vagyis hát nem teljesen természetesen, hanem szintén ugye nagyon örülnünk kell ennek is, amikor összejön, mert hát koráncsen természetes vele időpontot egyeztetni, a világ minden pontjára össze-vissza repked, de most itt van Budapesten a Tilos stúdiójában a Szentpéteri László, aki az űrvilág alapító főszerkesztője. Veled is csináljunk, létszik egy hangpróbát. Szervusztok, jó reggelt! Na, igen. Szóval a mai témánk egyébként rendkívül sokrétű, és amint azt egyébként Katalin személyéből is gondolhattátok volna, gondolhattátok, ugye hát itt az űrorvostan területére fogunk evezni, aminek számtalan apropója van. Szinte napra pontosan 50 éve indult a Skylab űrállomás, amelynek keretében mondjuk legalábbis a világ nyugati feléből először kezdtek el orvosok fölrepkedni az űrbe. Ugye a szovjetek ebbe is beelőztek már, de csak kicsit. Na és egyébként arról nem is beszélve, hogy egyébként a női vonal tök véletlen egyébként a női vonal, de hát az is egyébként ezen a nyáron lesz jubileum, hogy Tyereskova repülésének is megünnepeljük, a nem is 50. hanem annak viszont már a 60. évfordulóját, nagyon durva, az első nő az űrben. De hát az űrorvostan kérdései azok annak ellenére, hogy egyébként 50-60 éve folyamatosan a napirenden vannak, nem veszítettek az aktualitásukból, sőt, ugye az emberiség készül a Hold meg a Mars felé, tehát igen-igen sok kérdés van, amit boncolgatnunk kell, hogy egyáltalán ki fogjuk-e ezt bírni, vagy hogyan, meg minden. És hát ez intenzív kutatások tárgya, amelyről egyébként a Kata azért is nagyon szakavatott, hogy beszámoljon, mert éppen nem most lektorálta, és már meg is jelent az űrorvostan alapjai című könyv, amit egy Gilles Clément nevű francia hangzású névvel rendelkező kitűnő űrorvos írt, és egyébként a Zrínyi Katonai Kiadó és a Springer közös kiadásában jelent meg, és hát Katalin volt a lektora, sőt, hát igazából te kezdeményezted az egész könyvet, ugye, hogy megjelenjen magyarul. Igen, ez az én álmom volt, bevallom, orvostanhallgatóként a nyáron a gyakorlataim közben elkezdtem olvasni, és hát voltak olyan az a kifejezések, amiket nem annyira értettem, úgyhogy nagyban fordítottam is a könyvet, és eszembe jutott, ha már ennyi energiát fektetek bele, akkor miért ne jelenjen meg magyarul, úgyhogy felvettem a kapcsolatot a szerzővel, a kiadóval, és hát azt mondták nekem, hogy sajnos magánszemélyként ezt nem tudom lefordítani, úgyhogy kerestem magyar kiadót, az Rényi nagyon lelkesen vissza is jelzett nekem, a többi meg már tényleg egy álom volt, hogy meg kellett pályáznom, hogy lektor legyek, és aztán végre tudtam ezzel foglalkozni, és most már itt van a kezemben. Zseniális, de ez milyen sztori? Tehát ez olyan, mint amikor a George Harrison azért fizette ki, hogy a Monty Python megcsinálja a Brian életét, mert meg akarta nézni ezt a filmet. Te ugyanúgy te magad, hát nem te fizetted, de te magadnak jártad ki az egészet, hogy legyen egy magyar nyelvű űrorvostan alapjai könyv, és van, valószínűleg szerintem először. Először. Igen. Rettentően büszke vagyok rá, bevallom. Teljes joggal.
Na, szóval ebből is látszik, hogy te mennyire abszolút napra kész vagy a témában. Na, de van itt egy másik könyv is. Laci, kérlek, azt te mutasd, de bár ahhoz nem olyan könnyű hozzájutni. Hát, ehhez nem olyan könnyű, mert ez egy nagyon kis mennyiségben, egy kis példányszám mennyiség, Jézusom, kiadott könyv, amit én tulajdonképpen óriási szerencsével kaptam meg, ezt gyanús már ugye mindenkinek azt mondom, hogy Kecskeméten adták ki 2020-ban, akkor sejtik, hogy emögött a külügyminisztérium áll, meg egyéb támogatók, ez dr. Remes Péter írta, és tulajdonképpen az a címe, hogy az első magyar űrrepülés története. Nem vettem le a méreteit, de azt szoktuk egymás között mondani, ez egy olyan könyv, amely ölni lehet, tehát egy brutális méretű könyv. Igen, tehát azért te hoztad magaddal ma. Azért én hoztam, mert én autóval. Így van. Nem, hogy nekem is megvan. Igen. És ebben a minnyájunk által nagyra becsült Remes Péter, aki annak idején a magyar űrhajós válogatásban részt vett, nem csak az űrhajós válogatásról ír, elsősorban repülőorvosi és űrorvosi szempontokból, meg a magáról a repülésről, meg utána a földi adaptációról, amiről ritkán beszélünk, úgyhogy majd lehet, hogy ha elfelejtünk belekérdezni, és éppen levegőt veszünk mikivel, akkor nyugodtan így lendülj bele, és beszélj annak a fontosságáról is, meg hogy ez hogy működik, hanem igazából a korai űrkísérletek, amikor ugye még tényleg járatlan utakon jártak mind a szovjetek, mind az amerikaiak, és én így bezöldfüleztem magamnak itt néhány részt, amiben majd szeretnék így beleolvasgatni, és akkor remélhetőleg Kata ezt fogja így nekünk egyrészt értelmezni, hogy ott mit kell értenie annak, aki nem ért az űrorvostanhoz. Másrészt meg, ami szerintem mindig egy izgalmas kérdés, nyilván ilyen korai történeteket 60-as, 70-es évekből fogok előrángatni, hogy néz ez ki ma, mert nyilván minden szakma tanul az elődöktől, tehát, hogy például, ha már itt rögtön Tyereskováról beszéltünk, akkor, mert megszoktam, hogy Miki mellett az olyan egyszer nagy levegőt veszek, mint annó Tordján József, és nem hagyom utána szóhoz jutni. Tehát, hogy rögtön itt van például Tyereskova története. Ugye ez egy politikai döntés volt, hogy legyenek űrhajós nők, nem női űrhajós nők, mert ez ilyen veszőparipa, amit a Kata kapcsán is mondhat, hogy az első női vendég. Hát nő, nem. Tehát űrhajós nő, tudod, tanár nő, takarító nő, nem női takarító, meg női tanár. Hát meg, akkor vendégnőt kellett volna mondani. Szerintem meg űrhajós nő, meg űrorvos nő, vagy űrorvos. Jó, hát ez a kérdés, nő. hogy melléknévként. Na jó, igen. Jó. Szóval egy politikai döntés volt, hogy legyenek kozmonauta nők, vagy hölgyek. Meg is történt egy válogatás. Ugye a végén 4 fő maradt, akiből egy volt, aki igazából, hogy mondjam, szakmabeli volt repülőmérnök volt. A többieknek inkább ilyen erős kisrepülőgépet, a sportrepülőgép, ejtőnyös múltjuk volt, és végül is Tyereskovát azért választották, ez ma ugye már tudható, néhány évtizede tudható, mert neki volt a legszebb kommunista pedigréje, tehát a múltja példát adhatott az egész társadalomnak, és aztán ő nagyon leszerepelt tulajdonképpen a repülésén, amin nyilván annak idején eltitkoltak, és a szakma, amelyik annak idején tiltakozott egyáltalán az ötlet ellen is, valószínűleg nagyon jó föl, ha tudta ezt utána használni arra, hogy olyan terveket is félretegyenek, mint hogy például Voszhod páros űrlepülés legyen, vagy Vosztok páros űrlepülés legyen, ahol mind a két egy személyes űrhajóban nő ül, illetve a későbbiekben a 3 személyes Voszhoddal volt olyan terv, hogy majd 3 nő repül. De hát Tyereskovának ez nem jött össze, és ott ugye azt mondják, hogy itt van némi kérdés ebbe a könyvben, idéznék akkor belőle, Tyereskova a mozgásbetegség űrformája miatt elvesztette munkaképességét, és mind az orbitális pályán, mind a leszállás körzetében lélektanilag labilisnak bizonyult. A betervezett kísérletek többségét nem végezte el, valótlan jelentéseket tett a repülés irányításnak, a vele azonos időben géppárban repülő, ugye ez a Vosztok 5 űrhajó, Bikovszkijnak rádión kellett tartania benne a lelket, még a leszállás körzetében is megszegte az előírásokat. Fontos megjegyzés, hogy nyíltan nem szállt szembe a földi irányítással, hanem egyszerűen csak a munkavégző képességének az elvesztése miatt nem tudta a kapott parancsokat teljesíteni. És akkor fölmerül az emberbe, hogy egyáltalán nyilván a 60-as évek keveset tudtak bármiről is, de hogy számomra ebben a történetben az a nagy kérdés, hogy akkor ő hogy kerülhetett abba az ülésbe, és ma milyen módszereitek vannak arra,
hogy ilyenek ne kerüljenek be az ülésekbe, az űrhajós ülésekbe. Hogy a válogatás lesz, hogy lehet kiszűrni a felkészítésnél. Igazából ez az eset is tökéletesen rámutatott arra, hogy anno ez egy politikai döntés volt, és nem pedig ilyen orvos szakmai döntés. Tehát láthattuk, hogy ez az eset sajnos egy nagyon jó példa arra, hogy nem egy pszichofiziológilag alkalmas embert sikerült kiválasztani a feladatra. És mondhatjuk, hogy nézzük a dolgoknak a jó oldalát is, hogy ez pont ráirányult arra, hogy mennyire fontos, hogy a pszichológiai kivizsgálás, pszichológiai felmérés a kiválogatásnak a részére. Tehát most az utolsó kérdésedre válaszolva, igazából ez szinte az első körökben meg szokott történni. A személyiségvizsgálat, személyiségteszt, igazából megnézik, hogy milyen motivációja van az űrhajós jelöltnek, vagy aki jelentkezik a kiválogatásban, de ezen kívül úgy, hogy nézni kell, hogy mennyire tud kooperálni a többiekkel, mennyire fogja betartani a parancsokat, mennyire képes feltalálni magát stressz helyzetekben, és ez mind kell a személyiség. Teljeskova esetében itt említetted is, hogy van az űrbeli mozgásbetegség, ami korlátozta a munkaképességét. Ezt úgy kell elképzelni, hogy a súlytalanság hatására egy teljesen térbeli dezorientáció, szédülés, émegés, hányás-hányingerre járhatott, úgyhogy a leírtak alapján úgy tűnik, hogy szegény tényleg egy nagyon erős tünettant produkált, így megértjük, hogyha mi is émegnénk, rosszul érezzük magunkat, rossz közérzet, akkor mi se tudjuk azért a teljes maximumot nyújtani a munkánknak. Emellett azért az akkori űrkabinok, űrhajókban azért, vagy mondjuk az inkább űrkabinokban, azért lássuk be, hogy nagyon szűkek voltak, bezárt volt, tehát ez is nagyon, nagyon... Klausztrofóbiára szűrnek, gondolom. Mindenképp, tehát a korábban ott a tesztelések során azért beültetik őket az űrkabinokba, meg vannak direkt ilyen szűkös helyek, de hát ha valakinek nem tudott róla, akkor sajnos ki fog derülni előbb-utóbb mindenképp. Illetve így az, hogy egyedül volt bezárva, azért depresszióra, motiválatlanságra, sajnos ez nagyon, nagyon erősen tudhatni. Még egy kérdés, mielőtt utána esküszöm, hagyom még itt szóhoz jutni, ugye a mozgásbetegség kapcsán mondtad ezt a hányás-hányinger történetet. Az igaz, én valahol, mintha 100 éve hallottam, vagy olvastam volna, hogy most már a hosszú távú repüléseknél repülés első, mit tudom én, 4-5 napjáig nem engedik például az űrsétát, tehát a starttól számított 4-5 napig valaki nem végezhet űrsétát, pontosan azért, mert hajlama lehet a hányingere hányás, és ugye az elég kellemetlen dolog, ha ott a szkafanderbe belehány a... Ez így igaz? Tökéletesen jól tudod. Igazából szokták hagyni aklimatizálódni az űrhajósokat, akár így a fáradtság, a stressz, és pont az űrbeli mozgásbetegség miatt, hogyha valakinek nagyon erőteljesen jelentkezik, akkor szegény ő is azért meg tudja alkalmazkodni, tudjon. Ja. Persze szerencsére ez nem úgy derül ki, amikor már fent van szegény űrhajós, hogy na hát akkor neki milyen tünetei lesznek, hanem már korábban is pont a kiválogatás során vannak ilyen tesztek, amelyek rámutatnak arra, milyen hajlama van az űrhajós jelöltnek. Például Farkas Bertalan esetében ő nagyon jól bírta ezeket a teszteket, ugye meg természetesen Magyari Béla is, úgyhogy ez is egy nagyon erőteljes szűrő szokott lenni, hogy ki mennyire bírja. Úgy tudom, hogy viszonylag jól is volt odafent. Igen, semmi. Nem voltak problémái. Sőt, jobban volt, mint a Kubászó. Kubászó, aki akkor talán másodszor. Harmadszor. És az az érdekes, hogy azt mondta egyszer pont a Remes a mester, aki írta ezt a könyvet, hogy valójában az űrbetegséget, hogy kinél hogy fog kijönni, és kérdezem, hogy ez még mindig igaz-e, hogy azt nem lehet megjósolni. Pontosan igaz, még mai nap is. Aha. Tehát ez még mindig kutatás tárgya, de nem lehet 100%-osan megjósolni, hogy kinek milyen tünetei lesznek, és milyen hatása, vagy ki mennyire bírja. Van sejtésünk, mert van ez a báránypróba, hogy amikor a körbe-körbe forgatják a... Ez a bárány Robertről van elnevezve, igen, ugye? Igen, tökéletesen jól mondod. És ott is különböző fejmozgatásos manővereket kell végezni, ezáltal a belső füled nagyon szépen ingerli minden irányból, és ilyenkor megnézzük, mi ez a maximális kapacitás, amit bír az adott jelölt. Ha valaki mondjuk már az első kör után sajnos elkezd erőteljesen imélyegni, az jelzésértékű, hogy akkor sajnos az űrutatás során is jelentkezni fognak nála, és ezzel tudnak igazából egy megközelítő tűrőképességet megmondani, de akkor se tudják 100%-osan megfogalmazni, hogy az adott jelöltnek milyen tünetei lesznek. Na most bocsánat, de még annyit, hogy már így lényegében összerakhatták a hallgatók, hogy mi a túró az az űrbetegség. Mert mondtad vesztibuláris belső fül, de azért mondd el légy szíves néhány szóban, hogy ez tulajdonképpen mi, tehát mi okozza.
Igazából, amikor az űrhajósok a súlytalanság szerintem gyönyörű pillanatába bekerülnek, akkor a belső fülben lévők is félkörös ívjáratokban lesz egy kis káosz. Ezen kívül az, hogy a tér tudjuk érzékelni, kell a látás, a tapintás, igazából az izmoknak a helyzete is, ezt határozza meg, hogy akkor mi térben, időben éppen hol vagyunk. De abban az esetben, hogy a súlytalanságban vagyunk, akkor ezek az ingerek teljesen eltorzulnak, illetve hogyha kinyitjuk a szemünket, és azt látjuk, hogy a szemben ülő űrhajós fejjel lefelé lebeg, és nem tudjuk, hol van a fent, illetve a lent, akkor azért az agyban egy teljes káosz alakul ki, és így érzetben ezt az émelgést okozza. Nem tudom, valaki esetleg tengeri beteg a hallgatók között, de hasonló kellemetlen érzés lehet. És akkor az orientáció elvesztés miatt volt az, hogy annak idején például a Szajut űrállomások belsején, a négy falat, tehát ugye ha beállszak, ugye alsó, felső, bal és jobb, azokat más és más színre festették, azért, hogy ezzel kvázi visszakódolják, na akkor ezt tekintjük balnak, ezt tekintjük fentinek. És igen, pont ez azóta is az oroszok csinálják, hogy a plafon meg a mennyezet más színű. De... Ha most ugye a tyereskor kapcsán betegségről beszéltünk, ami ugye nekem, mint laikus, nekem egy ilyen fizikai valami, meg beszéltünk olyanokról, hogy bezártság, meg esetleg félelem, meg depresszió, ami nyilván ilyen lélektani. Ugye, ha most tovább megyünk, akkor az ilyen a második történetben, a lélektaniban itt van, megint idézni fogok, mert tehát, hogy mondjam, idézőben gyönyörű, egy nagyon tipikus történet, illetve igazából kettő ilyen is van. 76-ban, tehát azt mondja a könyv, 76-ban a Szajutot űrállomás fedélzetén Volinov és Zsolobov teljesített szolgálatot, amikor váratlanul lekapcsolódott a világítás, majd leálltak a fedélzeti rendszerek is, és az űrhajósok közvetlen életveszélybe kerültek. Ugye eddig az olvasó azt gondolná, hogy hát azért űrhajós, hogy ezen így átlép, nem? Folytatom. Hiába sikerült azonban az űrállomás megjavítani, a stressz nem múlt el nyomtalanul, Zsolobovnál gyógyszerre sem szűnő, befolyásolhatatlan, erős fejfájás kezdődött, megtagadta a futószőnyegedzéseket, inkább csak relaxált állapotban úszkált, stb. Stb. Egyre rosszabb lett a helyzet, olyan állapot romlása lett, hogy a 60 naposra tervezett űrutazást végül a 42. napon megszakították az irányítók, megint pont, és a társának kellett még a szkafandert is ráadnia, tehát gyakorlatilag teljes munkavégző képességet elvesztette, és ugyanezen az oldalon egy másik történet, 68, tehát 8 évvel korábban, szintén egy híres, ez a Skirának az Apollo 7-be, akinek meg egyszerűen egy elege lett. És gyakorlatilag ő nem csak, hogy nem végzett munkát, hanem feladatokra közölte, hogy ő utálja, például utálom ezeket a dolgokat, sőt szemeteknek titulálta a földieket, a visszatéréskor meg közölte, hogy ő ugyan föl nem veszi a sisakot, többször fölszólításra a végén azt mondta, hogy nem létezik, és sisak nélkül szállt le. Nyilván többé sem Skira, sem pedig Zsolobov nem repült, de megint fölmerül ez a kérdés, itt már ugye azért 68-at Skiránál, itt 76-ot a szovjeteknél írunk, a 61-es első űrrepüléshez képest, hogy ilyen emberek hogy kerülhetnek be a rendszerbe, különös tekintete Skirára, aki egy katonai pilóta volt, emlékeim szerint talán még kurkoreai éles bevetésekkel is a háta mögött. Igen, ez is megint azokra mutat rá, hogy a pszichológiai alkalmasság, mert ezek nagyon erőteljes stresszhelyzetek voltak, amelyeket sajnos nem tudtak megfelelően kezelni és higgadtan, úgyhogy ez is ezért sajnos ezekből tanulunk ilyen szempontból, és ezért van az, hogy most is nagyon erőteljes stresszhelyzetet szimuláló helyzetekbe helyezik a jelölteket. Igen, ott a Szajutot esetére visszatérve ott az űrállomás, amikor leállt és visszajött, így leírtak alapján szerintem az elhallgatóban is az első gondolat az, hogy szegény kozmonauta sokkot kapott. Uh-huh. Tehát ez a teljes sztuporózus, teljes motiválatlanság, ez ilyen a stressz ellen ilyen belső védelem, amikor teljes kikapcsolás. Csak ő is ilyen, ahogy idézzelek a könyvből, hogy relaxálva lebegett. Relaxálva úszkált, igen. Igen, és szegény munkáját. Teljesen kizárta a külvilágot, meg a szkafandást vette fel. Bocsánat, az a jól érezte magát, szóval ahhoz, azt a Remes nem írja, de azért az hozzátendő, hogy a Zsolobovnak eközben szuicid gondolatai is voltak, és konkrétan a földi irányításnak kellett tartani benne a lelket. A Germán Titov jelentkezett be, és magyarázta, hogy gyerekeid vannak, várnak rád, meg mindent, tehát teljesen készen volt. Ugye a Wallisera esete, az szerintem egy kicsit más, mert ő ott egyszerűen csak a primadonnáskodás esete forog hát fent, és ő már eleve mondta, hogy ez lesz az utolsó repülése, tehát igazán
igazából csapott egy nagy balhét, igazából ezzel a társait szivatta meg, akik szintén nem repültek emiatt soha többé, mert hát mondták, hogy... Nem fogták le, vagy csináltak vele valamit. Hát igen. Mert nem motiválták jobban. De hogy fejlődik az űrorvostan, azért az például abból látszik, hogy visszatérjünk ugye ehhez a történethez, már mint a Szaljuthoz, ahol ugye egy közvetlen élet veszélybe kerültek egy időre, és ugye az egyikük tudta ezt megfelelően kezelni, a másikuk nem, hogy ehhez képest volt ugye egy olasz űrhajós a nemzetközi űrállomáson, segítsetek, ha valakinek nem. De mondd meg, hogy mit kell róla tudni. Szerintem neked be fog ugrani, Miki, akinek a szkafanderébe... Luca Parmitano. A Parmitanónak a szkafanderébe űrsétál közben az a víz, amit ugye a ruhába keringtetnek a hőszabályozás okán, az elkezdett szivárogni. Na most akik esetleg nem rendszeres hallgatói ennek a műsornak, ugye a vizet azt úgy kell elképzelni a súlytalanságba, hogy egyrészt, ha kicsöppentem mondjuk az űrállomás belsejébe, ahol légkör van, akkor ugye azonnal összeugrik egy gömbé, de közben rátapad mindenre. Tehát, ha meglököd ezt a gömböt, akkor rátapad a felületre. Az ő esetében ott az űrsét, a szkafander kezdett megtelni, és közben ugye az azt is jelentette, hogy az arcára, fülére, stb. Szájára kezdett rátapadni a víz. Na most különösen azok, akik félnek a víztől, mert mondjuk gyerekkorban volt egy kellemetlen élményük, képzeljék el ezt a helyzetet, ugye megvakarni nem tudja, mert ha kinyitja a sisakot, akkor meghal. Bejutni is idő kellett, tehát végülis nyilván az űrsétát megszakították, de ő például ezt fantasztikus higgadtan tudta kezelni. Tehát amikor ezt a történetet végigolvastam, én döbbenten álltam mind az illető előtt, mind az előtt valóban, hogy ilyen szinten ki tudunk válogatni embereket, hogy egy ilyen helyzetben, ami gyakorlatilag közvetlen életveszély, ilyen higgadtan kezelje. Eszembe jutott egyből a Chris Hadfieldnek is a hasonló esete. Neki is volt egy nagyon izgalmas űrsétája, hogy a könyvében is írt róla. És igen, szerencsére ezek a helyzetek pont rámutatnak arra, hogy mennyire sikeres tud lenni egy jó pszichológiai kivizsgálás, illetve a felkészítés során a stressz helyzetekre felkészítik őket. Úgyhogy ilyen szempontból egy tökéletesen jó példa, hogy régen mi volt, amikor a pszichét valahogy nem vették fontosnak, hanem az volt a fontos, hogy akkor mondjuk pilótaként hogyan dolgozik, milyen a fizikuma, milyen a kézügyessége, hogyan tud kísérleteket végezni. Ezzel szemben mai nap már rettentő fontosnak veszik, hogy tényleg mennyire stabil a pszichéje, mennyire tud tényleg higgadtan, nyugodtan, precízen dolgozni nagyon stressz helyzetekben, és akár tényleg ilyen senki nem számít rá olyan életveszélyes helyzetekben is, meg tudja higgadt tud maradni. Szerintem, akik érdeklődünk az űrkutatás irány, nézünk sci-fit is, úgyhogy most én megragadnám az alkalmat, kicsit elhúzzam a dolgot a bulvár irányába, ha már itt ül egy orvos, ugye? Tehát beszéltünk az előbb a szuicid hajlamról, meg beszéltünk most Luca Parmitanónak az űrsét a szkafander sisakjáról. Ugye azt mondják, hogy nagyon egyszerű egy űrsétán öngyilkosnak lenni, csak kinyitod a izét, és akkor pik, meghalsz. Na most ez idáig a bulvár része, de most engem komolyan érdekel, hogy ott ilyenkor mi zajlik le, meg mondjuk egy szivárgó űr, vagy bedugja az ujját a szivárgó űrruhába, szóval mennyi idő állott rendelkezésre egy nyilván egy sisakrostély fölnyitás, vagy ha egy mikrometeorit eltalálja, és hirtelen dehermetizálódik, az egy más történet, de hogy egyszer itt egy másodperc, egy mikrometeorit eltalálja, és hirtelen dehermetizálódik, az egy más történet, de hogy egyszer itt egy másodpercen belül kész, meghal, vagy azért ez egy nagyon csúnya, hosszantartó halál, vagy mi van ilyenkor? Nem tudom, ezt mondhatom, de szerencsére gyorsan. Tehát ilyenkor pár másodpercig azért él, de hát másodpercekben szerintem azt fel se fogja nagyon az ember, tehát annyira hideg van kint, igen, hogy azonnal megfagy. Tehát, hogy ez egy nagyon gyors. Meg ugye annyira pici a nyomás, hogy gyakorlatilag elforra véred. És igen, igen, igen. Tehát ugye, amúgy egyébként az is egy fun fact, hogyha már beszélgetünk, hogy igazából egy űrsét a szkafanderen nincs sisakrostély, amit föl lehet. Igen. Azt én is így képzelem, jogos, amit látjuk, hogy föl lenyitogatnak, az a napvédő. Igen, az a napvédő. És a másik kedvencem a sci-fi-ben ugye az, hogy láttatok már olyan űrsét, vagy hold, vagy mars járó szkafandert, ami ne lett volna belülről kivilágítva. Tehát, hogy belerakják a lámpákat, és így belevilágít az űrhajóson. Na minden. Jó. Oké. Meg egy kitérő, hogy még a Gravity filmet nem tudom, hogy láttátok-e. És az volt szerencsé, az első olyan film nekem azért is tetszett, mert az végre a fizikának is megfelelő film volt, illetve ott is láttatok... Már amiben.
akkor már amiben, de hogy a több korábbiakhoz képest nagyjából fette a valóságot legalább. Illetve ott is volt olyan, hogy láthattuk, hogy sajnos egyik űrhajós ott életét veszítette a becsapódás hatására, és pont amit te is mondtál, hogy lehetett látni, hogy szegény a nyomás, vagy pont a nyomás hiányából teljesen összeaszott volt, megfagyott, tehát ez is így teljesen tükrözte, mi történik akkor, hogyha sajnos kinyílik a szkafander. Hogy milyen a parallaxis? Tudományos? Fantasztikus? Vicces? Elgondolkodtató? Olyan tökéletes, hogy kép sem kell hozzá. Légy részes a tudományos és fantasztikus utazásainknak, lép be univerzumunk színes világába, és légy a támogatónk! A részleteket keresd a Parallaxis univerzumban. Segíts tudományos ismeretterjesztő munkánkat, és más exkluzív tartalmak mellett hallgass premier előtt podcastünk legújabb epizódjainak lényegesen hosszabb változatát. Kizárólag a Patreon oldalunkon. Még több Miklós, még több Norbi, még több Géza, még több Ádám, még több Parallaxis Podcast. A hosszabb jobb. Patreon.com/Parallaxis. Miki? Hát, igen. Kérdezel valamit? Én csak annyit a pszichológia ízéhez kapcsolatban, hogy azért a korabeli űrpszichológusok védelmében, hogy amikor ez a Zsolobov sztori volt a Szaljut 5-nél, akkor ezek masszív rekorder időtartam repülések voltak. Igen. Tehát, hogy nyilván máshogy pszichológiailag máshogy kell egy hetes űrrepülésre kiválasztani egy embert, mint egy több hetes, több hónapos repülésre. És a remes korabeli kollégái védelmében azért el kell mondanom, hogyha az a Szaljut 5-ös, vagy Szaljus 21, vagy mi a bubánat repülés, az olyan lett volna, hogy mondjuk 2 hét után véget ér, akkor a Szovjetunió legnagyobb hősei, és a legsikeresebb, így is megkapták persze, legsikeresebb repülés, és hát ugye, tehát ez a dolog, azt mondtátok, hogy a 3. héten, vagy mikor jött ki kb. Igen. És azért ez sem mindegy, és ez is olyan, amit útközben kellett megtanulni. Igen. Jó, akkor szerintem induljunk el most már a picit így a hosszabb időtartamú repülések irányába. Itt volt egy annak idején, tehát 1970-ben viszonylag hosszúnak számított még, ugye 18 nap, ez azért izgalmas, mert ez ugye ma az nemzetközi űrállomáson egy hosszantartó legénység az nagyjából 180 napot jelent. Tehát amit most itt mondani fogok, Szojusz 9? Igen, a Szojusz 9, annak ma ugye a 10-szeresét húzzák le, odafent. És akkor olvasom a történetet szinte remes könyvből. 1970-ben a Szojusz 9 repülése nagy riadalmat okozott. Az űrhajósok a földetérés után nem tudtak lábra állni, súlyos élettani állapotba kerültek. Nikolajev és Szevasztyanov folyadék, só és vízháztartása, vérkeringése felborult a 18 napos súlytalanság következtében. Antigravitációs izomzatuk elsorvadt. Azonnali intenzív kezelésre volt szükség, és most döbbenetes számok jönnek. A csípő körfogata 18 nap után 7,5 centivel csökkent, a lábak 3,5 centivel rövidültek, az izomerő 78%-kal lett kisebb a sorvadás miatt, a szív térfogata 1/5-ére csökkent. A szállított vér mennyisége mindössze a normális fele volt. Tehát, hogy ezeket így meglátták az orvosok, én értem a tökéletes riadalmat 18 nap után, mert akkor ebből fantáziált Werner von Braun, vagy bárki ötletei alapján azt, hogy na majd akkor repülünk a Marsra, meg nem tudom én, elmegyünk a Jupiterig. Szóval mesélj nekünk egy kicsit arról, hogy a csökkent gravitációban, nevezzük inkább így, szóval a csökkent gravitációban mi történik a testtel a lélektani dolgokon, meg a mozgásbetegségen, mert mondjuk azon túl vagyunk már, szóval ezeken kívül, és akkor hogy létezik az, nem tudom én, gyógyszerrel, sporttal, volt ugye ez a csibisz újítása, ugye például a szovjeteknek, ha gondolod, ezt is beletetted, hogy létezik az, hogy ehhez képest, amit itt 18 nap alatt láttunk, és amit jó lenne az értelmeznél nekünk, mert számomra döbbenetes, hogy jutunk el a 180 napig, ami kívülről ilyen simának tűnik most. Igen, nagyon helyesen le lett írva igazából így a közép-hosszú távú hatása a súlytalanságnak, vagy a csökkent gravitációnak. Hogy te is mondtad, hogy a űrhajósok nem tudtak lábra állni. Ez is arra mutat, hogy mind az antigravitációs, mind az izomzatok nagy része atrofizált, tehát leépült, és ez azért történt meg, mert amit nem használunk, akkor az szépen elsorvad. És az ő esetükben is pont azért, mert antigravitációs izomzat, amelyet a gravitáció
hatására használ leginkább így a szervezet, hogy stabilizálja a testet. A súlytalanságban olyan lebegnek egyáltalán nem használtak, és megfelelő sporttevékenységet sem végeztek, így ezek szépen lassan, mivel nem használtak, elkezdtek leépülni. De igen, ilyenkor jön a buktató, amikor szegények visszajönnek a földre, és hirtelen használni kellene, akkor nem csoda, hogy szegények egy hirtelen annyi olyan erőteljes erőt kellene kifejteni, amire az izomzat nincsen felkészülve, és ezzel párhuzamosan sajnos a csontozat is, a csontnak a sűrűsége is elkezd csökkenni, tehát neki szegény csontozatnak is meg kellene tartani ezt a nagy súlyt, amire ezáltal nem lesz képes. De azzal, hogy a sporttevékenységet végeznek az űrhajósok, és úgy tudom, hogy minimum 2,5 órát kötelező minden nap edzeniük a nemzetközi űrállomáson, azzal csökkenteni tudják a leépülésnek a mennyiségét, illetve nagyon komoly csapat dolgozik azon is, hogy tényleg egy annyira komplex edzéstervet találjanak ki, és olyan különböző eszközöket fejlesztenek ki, amelyek az egész testet, akár a szívizomzatnak a csökkenését is tudják kompenzálni. Most volt például az IKER kísérlet, nem tudom, hogy ti emlékeztek rá, és ott is... És ott is az jött ki a sok rengeteg kutatás eredmény közül, például, hogy annak ellenére, hogy most már a mai nap, vagy napjainkban már sokkal komplexebb sporttevékenységet végeznek, még mindig azt látták, hogy a szívizomzatnak a mérete csökkent. Tehát rájöttek, hogy sokkal specifikusabb edzéstervet kell majd megtervezniük, hogy ez ne csökkenjen, hanem legalább stagnáljon. Ugye most arról beszélsz, amikor egy amerikai páros, egy amerikai férfi iker párból az egyikük fönn volt egy évig a nemzetközi űrállomáson, és a testvére volt kvázi a földi kontrollcsoport. Scott és Mark Manley, akkor már nevezzük őket. Köszönöm szépen. Igen. Vagy bocsánat, hogy Kelly. Scott és Mark Kelly. Jó. Annak idején például a szovjetek csináltak ilyen vákumnadrágot. Ez talán még amikor a Bertalan repült, akkor is így divatban volt a hosszú távú legénység, ezt időnként fölvették, akkor ez ugye a vákummal egy ilyen szívást gyakorolt az alsó fél... Igen, alsó testvére, alsó mert... testvére, igen, ezt a szót kerestem. Nagyon jó van. De mostanában én ezt nem látom. Most akkor mi van, ilyen komplett stretch ruha van-e helyett? Vagy mi? Vagy egyáltalán elfelejtették ezt az egészet, mert a sport ezt tudja pótolni. Sajnos a sport az erre nem annyira hat. Mert alapvetően, hogy kicsit miért is használtak ilyet, vagy használnak ilyet az űrhajósok, ott kezdeném, hogy a súlytalanság vagy csökkent gravitáció hatására van egy folyadék átrendeződés is a szervezetben, ami igazából azt jelenti, hogy az alsó testfélből, az alsó vénákból a szövetközti folyadék szépen a felső testfélbe fog átrendeződni. Ezért is láthatjuk, hogy az első napokban például sokkal kerekebb az arca az űrhajósoknak, ilyen kicsit ilyen pufibb fejük van, ki is vörösödik az arcuk, mert vérben gazdag az arcuk. Ezen kívül sokszor fejfájást is okoz azért ez a kis nyomás fokozódás, illetve ezzel szemben pedig az alsó végtagban a kis csökkenése látható, tehát ezt úgy szokták mondani, hogy ilyen chicken legs, tehát hogy ilyen érdekes fordítás, hogy ilyen csirke lábúak lennek, ilyen kis ilyen pipaszár, vékonyabb lábuk van az űrhajósoknak, és ahhoz képest meg egy ilyen masszívabb felsőtest is. Mert hogy föláll. Igen, igen. Mert ha belegondolom, a gravitáció mindent lefelé húz, így a testnek a folyadékjait is. És alapvetően, ha mi itt szépen állunk most a földön, akkor a vérünknek a nagy része az alsó részen tárolódik ott a vénákban, ahol szépen vannak billentyűk, az izomzat hatására is szépen segít visszapumpálni a vért a keringésbe, vagy bocsánat, a szív felé, de ez a lefelé húzó hatás a súlytalanságban megszűnik, úgyhogy például a szívre visszatérve azért is csökken igazából a mérete a szívnek, mert nem kell annyi erőt kifejtenie, hogy a vér ki tudja pumpálni. Világos. Értem. Még olyan kérdést tennék még föl, hogy mielőtt rátérünk szerintem a elefántra a házban, ami még a sugárzás is egyébként. A sugárzás meg a hosszú távú, az igazán sűrűs kérdések. De még előtte, hogy ma már csontritkulás izomsorvadási szempontból, hogy szerinted, vagy az űrorvostani konszenzus szerint mi várható az 1/6 gravitációs holdon? Tehát elmegyünk a holdra lakni, ott azért valamennyi gravitáció van, valamennyire dolgoznak ezek az antigravitációs izmok, de azt meg nyilván még annyira se lehet előre tesztelni, tehát 1/6 g-t azt
nem lehet máshol tesztelni hónapokon. Igen. Tehát, hogy erre van valami elképzelés? Igazából lesz? Azért próbálják ilyen különböző eszközökkel szimulálni ott, nem is feltétlen a hatását, hanem hogy szegény űrhajósok ne essenek el. Én rengeteg videót láttam, hogy gondolom mindenkinek ott van a fejében, és fel tudjátok ti is idézni, amikor szegény űrhajósok bukdácsolnak a holdnak a felszínén, és pont erre például fel akarják őket készíteni, hogy ne legyen akár pont a csontritkulásnak megfelelően mondjuk törés. Tehát, hogy szegényeknek mondjuk a csontritkulás, még valaki fél évig fent van, és szegény esik egy, rosszul esik el, és eltörik mondjuk a csontja, azért az nagyon kellemetlen lehet, és hát ezt mindenki meg szeretnék akadályozni. Ezen én kívül azt el tudom képzelni, hogy azért a holdbázison ilyen nagyon komoly felszerelés lesz sporttevékenységi eszközökből, úgyhogy ott szerintem mindenképp lesz ilyen fejlesztés, külön edzőterem lesz a holdon, úgyhogy ez szerintem egy nagyon ilyen VIP lehetőség lesz majd mindenkinek. Ja, magas ugrásból nagyon világrekordot lehet. Igen. Lehet, hogy olimpiai lesz majd a holdon. Gyerekhajításból is azt hiszem. Igény az volna rá. Igen. Jó, akkor jó, akkor tendáljunk egy kicsit arra, hogy ugye megpróbálunk így kitekinteni, kimozdulni a föld körüli térségből, ahol valóban azt gondolom, hogy legalábbis én úgy látom, hogy két nagyon nagy probléma van, aztán te még majd rögtön elmondod, hogy mi minden. Az egyiket én nyilván a sugárzásban látom, hiszen az alacsony földkörüli pályán, ahol a nemzetközi űrállomás van, ott oda a kozmikus sugárzás egyebek nem olyan szinten jutnak le, amit majd a fizikusunk elmagyaráz, hogy miért, de ugye, ha a Holdra megyünk, pláne a Marsra, akkor abból a sugárvédelmi övezetből, amelyik itt a földbolygó megvéd minket, meg még az alacsony földkörüli pályán is, ebből kiléptünk. Tehát az egyik probléma nyilván az lesz, hogy egy brutális sugárterhelést fognak kapni az űrhajósok, majd javíts ki, de én úgy tudom, hogy a alacsony pályán keringő űrhajósoknál is, mondjuk az össz élete során érhető dózis mennyiség, vagy a naponta, vagy az évente kapható is magasabbnak van, germanizmus lesz megállapítva, mint egy átlag földlakónál, azt gondolom, hogy akkor egy hold-mars utazásnál ezt még jobban föl kell húzni. A másik problémát meg én alapvetően a pszichológiában látom, még már egy hold utazásnál is, de ugye pláne egy mars utazásnál, ugye egyszerűen energetikai okokból nem tudjuk azt megcsinálni, hogyha valaki mondjuk így bezizik, mint mondjuk a Zsolomov, akkor nyomunk egy satúféket és visszafordítjuk az űrhajót. Annak az űrhajónak el kell menni a holdig, vagy annak az űrhajónak el kell menni a marsig. Én itt látom azt a két nagy deficitet, ami én azt gondolom, hogy ma is hihetetlenül bonyolultá és kockázatossá tesz egy hold vagy mars utazást, még akkor is, ha egyébként az összes többi technikai-technológiai feltétel rendelkezésre. Igazából tökéletesen jól megfogalmaztad, ez a kettő legfontosabb és a legnagyobb kihívást jelent a marsi utazás, és mondhatjuk a legnagyobb akadály is jelenleg a marsi utazás irányába, főleg a sugárzás. Mert a Földön van szerencsénk, van atmoszféra, amely egy nagy mértékben megszűri a kozmikus és a káros sugárzást, még a nemzetközi űrállomáson is vannak olyan pillanatok, amikor ebből az atmoszférába picit kitekint, de ezt majd a fizikuson kijavít, hogyha nagy badarságot mondanék. Mindenki igazad volt, hogy a nemzetközi űrállomáson sokkal több azért a sugárzás egy földön élő hétköznapi emberhez képest, de természetesen 2,5-szer több a Marson a sugárzás, mint például a nemzetközi űrállomáson. Úgyhogy igazából a legnagyobb és a legnagyobb kihívás és a legnagyobb gond mindenképp az lesz, hogy ezt meg kell oldani. Azért fel is merült az, hogy majd a Mars bázis ne is a felszínen legyen, hanem kihasználják azt, hogy akkor a Föld alá helyezzék, hogy így a sugárvédelem szempontjából az tartósabb legyen. De persze már az utazás során is számolni kell azzal, hogy amíg eljutnak a Marsig, addig is sajnos folyamatosan éri őket sugárzás, illetve a napkitörésekkel is számolni kell, ami sajnos nem lehet annyira előre megjósolni, csak tényleg egy kisebb idővel, ami belegondolva, hogyha megtörténik, akkor az űrhajósok nem tudnak mit tenni. Egy ötletet olvastam, ugye az, hogy valamennyi vizet vinni kell, ugye igen, a víz igen. A legnagyobb luxus cikk, mert ahhoz képest, hogy mennyit fogyasztunk, rengeteg kéne belőle, viszont brutálisan nagy a tömege. Az egyik ötlet az, hogy mondjuk, amikor ilyen napkitörések, legalább napkitörések esetén, kvázi ilyen az űrhajón belül
ami mondjuk Föld és Mars között mozog, vagy egy Mars körüli pályán lévő mini űrállomásnál egyfajta ilyen óvóhely lenne, és egyszerűen azt találták ki, hogy a víztartályokkal veszik körül ezt az óvóhelyet, ahova ilyenkor be lehet menekülni, mert hogy a víz az megfogja valamelyes ezt a sugárzást, de itt nézek a fizikusunkra, hogy ezt akkor magyarázza el nekünk, hogy miért is. Na most én szerintem az időre való tekintettel nem fogok belemenni a kozmikus sugárzások különböző típusának, hogy min és mennyire hatolnak át, és hogy ilyesmi. Ez egy külön adást megér. Egyébként meg, ha már ilyen utalások, erre is kapnak választ a hallgatók, hogyha visszanézik a Szokol Ébresztő Archívumába a 114. adást, 2021-ben, amikor Amerikában voltam, akkor beszélgettem ezzel a Michael Delpel, aki egy olyan űrorvos, aki azt a hírhet tanulmányt írta, amiben azt a hát nagyon pici mintás statisztikát végezte, hogy az Apollo űrhajósok, aki az a 24 darab ember jutott összesen távolabb az alacsony föld körüli pályánál mindeddig, akik az Apollo küldetésen a Holdon vagy Hold körüli pályán voltak, ez összesen, meg volt, aki többször ment, szóval összesen 24 ember, hogy ebből, akik elhunytak, azok milyen arányban, milyen betegségben hunytak el, ami azért nagyon durva, mert persze, hát nyilván milyen kontrollcsoporttal hasonlítod őket össze, hát ő a többi űrhajóssal hasonlította össze, akik ugyanabban a csoportban voltak, csak mondjuk nem jutottak el a Holdhoz, hanem mondjuk a Skylab-en keringtek a föld körüli pályán, de hát amúgy ugyanolyan, tehát nyilván nem az amerikai átlag populációval kell összevetni, szóval ez nem volt egy egyszerű kérdés. A lényeg az, hogy elég döbbenetes, hogy azt találta, és még egyszer, ez egy nagyon esetleges dolog, mert tényleg icipici minta, de hát ennyi van. Szóval, hogy azt találta, hogy nem az, hogy ezek hamar meghaltak, ne értsetek félre, hanem ezek krónikus, tehát hogy évtizedekkel később, de nagyon kiugróan magas arányban haltak meg szív- és érrendszeri megbetegedésekben. Ami hozzátéve ahhoz, hogy egy Apollo repülés az 1-2 hétig tartott, azért ez érdekes, hogy, de mégis olyan kiugróan magas, hogy emelletti nem lehetett elmenni, a Scientific Reports-ban megírták 2016-ban a cikket, na most akik azóta meghaltak, azok csak erősítették a statisztikát. És ugye, hogy ez miért van? Tehát ez senki nem tudja, tehát ezt nem a Katának teszem fel, mert ezt senki nem tudja jelen pillanatban választ arra, hogy milyen hosszú távú hatásai vannak, és hogyha nem csak 2 hétre mennek ki, hanem mondjuk, mert mindenki a rákos megbetegedésekre gondol nyilván, de nem. És ugye az az érdekes, amit mondasz, most puskázok, hogy a kontrollcsoportnak például a Skylab űrhajósok, akik 1973-ban repültek, ha már itt ugye azt mondtuk, hogy az egyik ok, hogy itt vagyunk, ők csináltak először igazából hosszú távú repüléseket, 28, 59 és 84 napig voltak fent ezek a személyzetek alacsony földkörű pályán, ehhez képest ugye egy Apollo holdutazás az mondjuk tartott 10 napig. Így van. Tehát ez azért valóban döbbenet, amit mondasz. Na, hát ezt majd meglátjuk. Jó, de nem tudom, mennyi időnk van még, de akkor még egy bulvár kérdés, az mindenképpen. Helyes, mindenképpen. Tehát azt nem de a bulvár kérdések rovat, akkor ez az a pont, amikor tradicionálisan bekapcsoljuk a telefonvonalakat jó, is. Jó. Úgyhogy beengedjük, bármi elképzelésetek van, ez most lehet, hogy romba dől, de a lényeg, hogy az adástelefon 215-3173, de közben mondd a kérdésed. Igen, tehát ugye vannak vegyes személyzetek, Kata már kész. Már összeomlott ettől a félmondattól, akik ugye igazából tömegesen, idézőjelbe téve, az amerikai űrrepülőgépen kezdtek megjelenni. Ott volt ugye olyan repülés is, hogy 2 nő volt fönt, a nemzetközi űrállomáson rendszeresen vannak fönt nők, és hát ugye tartósan vannak fönt. Na most tegyük félre az erkölcsi etikai érzékünket, láttunk már olyat, hogy valakit elkap a gépszi. Én megint azt mondom, hogy valahol láttam, de az ember ezeket nem menti el, az a baj. Sok-sok évvel ezelőtt egy olyan anyagot, ahol azt írták, hogy miután, és akkor ez a történet egyik része, hogy miután a különböző élőlényekkel, élő szervezetekkel földkörüli pályán végzett akár fogantatási, akár szaporodási, növekedési vizsgálatok azt mondják, hogy a földi kontrollcsoporthoz képest hihetetlen nagy arányú a különböző degeneráció rendellenesség, ezért a fogantatást a világűrben el kéne kerülni. És akkor a pletyka része, vagy a bulvár része az volt, hogy azt mondták, hogy emiatt például az űrrepülőgépen van fent óvszer, hogyha valakiket mégis elkap a hév, akkor Isten őriz, hogy ott teherbe essen az űrhajós nő. Most ez eddig volt a bulvár, tehát hogy ez igaz, nem igaz, hogy van-e a nemzetközi űrállomáson akkor óvszer, de ezt most akkor, ha komolyra fordítjuk, akkor az felvet egy problémát, mégpedig azt, hogy jó,
ha ez egy probléma, hogy ne legyen fogantatás a világűrben, nem tudom én, a gravitáció hiánya miatt, vagy a sugárzás miatt, akkor hogyan fogjuk mi benépesíteni a naprendszert? Ezek nagyon-nagyon izgalmas. És akkor ez már nem bulvár kérdés, hanem ez már egy... Nem, ez reális. Ez egy teljesen komoly kérdés. Igen, itt a tereformálásra gondolunk el mindenki. Jó, de most ott van gravitáció. Jó, tehát ott konkrétan jó. A súlytalanságban rendben belül van, föl. De hát azért, ha évekig kell repülni, mert ugye nem. De szerintem értjük a kérdést. Igen, ezek rettentő jó kérdések. Most ha az űrügynökségek hivatalos álláspontját mondom, akkor hivatalosan nem történt szexuális aktus az űrállomáson. Ez a hivatalos álláspont, ők nem közölhetnek erre adódóan, meg ha belegondolunk, mindenki az űrhősökre, én is személy szerint hősöként tekintenek. Meg általában családos ember a többsége, azokat szeretik. De volt olyan, hogy házaspár volt fent. Olyan is volt, a Fisherék voltak talán fönt az amerikai. Nem? Nem a Fisherék? A Mark Lee és a felesége Jen Davis. Fantasztikus. Igen. Szerintem több házaspár is volt fent, tehát ott adódott volna mindenképp a lehetőség. Igazából, amit eszembe jutott így az offszerre visszatérve, hogy a legjobb tudásom szerint a hölgyeknek fogamzásgátlót kell szednie, így a menstruáció elkerülése véget is, értem. Meg a praktikum szempontjából a fogamzásgátló egy egyszerű módszer, értem. Mint mondjuk az offszernek a világos használata, de hogy ez így ilyen szempontból lehet, hogy van, miért ne legyen, de a legjobb tudásom szerint a fogamzásgátló van, mint... több okból, akár pont azért, hogy akkor ne essenek teherbe, ha esetleg adódna egy olyan helyzet, illetve tényleg a menstruációnak a elkerülése vége. Jó, de akkor most lépjünk vissza, tehát milyen degenerációkkal születnek, nem tudom én, embriók, vagy bármik, amik ott növekednek, és akkor ezt, ha ugye interpoláljuk így a jövőbe, akkor ilyen degenerációkra számíthatnánk, hogyha mondjuk be akarnánk népesteni a naprendszert. Szóval egyáltalán miről beszélünk? Igen, a degeneráció szóra gondolom mindenkinek egyből a három szem, négy kar jut eszébe, hát, vagy nem tudom, hogy... Amit igazából így ezek jelenteni szoktak, hogy mondjuk az egyensúly szervükben a fejlődése az például eltér, tehát hogy a földre jönne, akkor térbeli orientáció, dezorientációja lenne, vagy például az izomzatnak, a csontozatnak az elváltozása, úgyhogy ilyen szempontból lehet, hogy kicsit kiebrendítő a válasz, de hogy nem három fül és négy kar, hanem inkább ilyen műansznyi kisebb értem. Dolgokban vannak ilyen eltérések. És ami szerintem a legizgalmasabb, hogy például, ha mondjuk a marson megfoganna egy kisgyermek, ott felül, és a szervezete a marsi gravitációhoz alkalmazkodik, akkor neki életveszélyes lenne például visszajönni a földre. Tehát, hogy... És akkor ez már nem is olyan bulvárit, hanem ez már kemény szerintem szakma, ez egy meg valós... egy kicsit valóban tovább gondolom. Ez annyira ilyen, hogyha ez így van, akkor itt ugye science fiction rovatunkban felsejlik a fajszétválás. Igen. Igen. Tehát, hogy konkrétan, ugye, mármint biológia. Igen. Értjük, tehát, hogy praktikusan egy marsi ember és egy földi ember nem biztos, hogy... Meg hát hosszú távon biztos lennének elváltozások. Most olyan szempontból, hogy a mi szervezetünk az a gravitáció alkalmazkodott, míg majd a marson lévő embereknek a szervezete is elkezd majd alkalmazkodni, és persze ezek mondjuk évezredek után mondjuk megváltozik, nem lesz szükség mondjuk, nem tudom, kislábújra, tehát egy szépen lassan, amire nincs szükség, az úgy is el fog csökevényesedni. Amúgy a The Expanse című sorozat, illetve regény, az pontosan ezt fejti ki, hogy amikor majd benépesítjük a kisbolygóvet, például lesznek ezek a belterek, akik ilyen magasra növő emberek, igen. De például őket meg lehet kínozni azzal, hogyha lehozod őket a földre, mert hát ugye nem tudnak megállni, tehát igen. Szóval igen, vannak ebben lehetőségek. Még esetleg még a szexualitásra visszatérve, most pont nemrég jött ki egy erről egyfajta kutatás, felvetés, ami nekem rettentően tetszett, hogy nem is sajnos sok hallgató számára sajnálattal kell mondanom, hogy nem is a feltétlen az aktus, meg ilyen izgalmas dolgokról van szó, hanem magáról az egészségről, tehát ahogy a WHO is mondja, hogy a testi-lelki egészség, akkor nevezünk valakit egészségesnek, ha testi-lelki egészséggel rendelkezik, és ilyen szempontból például az intimitás ugyanúgy a lelki egészségnek a része. Tehát ha gondolunk csak egy ölelésre, egy simogatásra, egy csókra, tehát itt ugyanúgy beletartozik a szexualitás maga is. Tehát ugye hosszú távon valaki... És akkor így, itt ugye nem tudom mennyi időnk van még, de a másik ilyen idézőben kedvencem, ez ugye az a csoportdinamika története,
mert tényleg sok-sok éve olvastam ilyet, hogy ugye nagyon, nagyon jó például páratlan számú legénység, mert akkor a konfliktus helyzet van, akkor a parancsnok dönt, és ő nem csak mint parancsnok dönt, hanem ugye akkor kettő szavazat lesz az egyel szembe. Sőt, olyat is olvastam, ha már ott az intimitásnál tartunk, hogy például nagyon jó az, és az űrrepülőgépeknél vizsgálták annak idején, amikor ugye nagyon viszonylag sok nő jelent meg az űrhajósok között, hogy egy vagy kettő van a fedezetet, hogy sokkal jobb volt, ha kettő volt, mert amikor egy nő volt, akkor az óhatatlanul ugye elvonta a fiúknak egy kicsit a figyelmét. És versengés. Elindult a versengés az egy nőért, míg ha két nő volt, akkor a két nő tulajdonképpen egy ilyen alcsoportot alkotott, ők úgy tök jó el voltak egymással, és ugye azt meg a fiúk meg már megszokták, hogy amikor a lányok, ezt az óvodától, a lányok el vannak egymással, akkor békén hagyjuk őket, akkor mi fiús játékokat játszunk. Tehát például a csoportdinamikailag is vizsgálni kellett azt, hogy egyáltalán egy személyzetet hogy rakjanak össze. Ez megint egy olyan történet, amit nem hiszem, hogy így jó, de a Bulver, tehát a NASA, Shuttle korabeli űrorvosoknak a szakértelmét azért jobb bizonyítja, hogy mondjuk egy 10 kilónyi tamponnal küldték fel a Sally Ride-ot, mert mindenki túl biztosította. Annyira nem volt képük de arról. Ő volt az első amerikai nő, szóval. Tehát nem volt tapasztalat. Egy hétre. És igazából te most csak a nemi összetételt mondtad, és kis értünk, a kulturális. Így van, vagy akár arra, hogy valási ugye háromféle űrhajós van, ugye az űrhajós pilóták, a mission specialistek, meg a payload specialistek, tehát a utóbbit ugye kutatóűrhajósnak hívjuk. Például egy kutatóűrhajós általában nem kap kiképzést mondjuk sem az űrhajó vezetéséből, de még űrsétából sem. A mission specialist az nem vezet űrhajót, de tud űrsétát végezni, a pilóták tudnak vezetni is, meg űrsétát is végezni, akkor nyilván belőlük kerül ki a parancsnok. Tehát ez már óhatatlanul azt jelenti, hogy eleve egy összetett legénységben ez már rögtön valóban egy hierarchia, kimondatlanul is. Ha tehát csak egy payload specialist vagy, lássuk a magyar űrhajós, ugye ő tulajdonképpen payload specialist lesz, tehát nem hiszem, hogy például űrsétát kiképzést fog kapni. Ezért nem is kerestek például, tehát nem volt hangsúly, az legyen vadászpilóta, nem kell. Igen, elsősorban itt a kutatásra mentek rá, úgyhogy a magyar kutatásokat kell elvégezni, illetve ismeretterjesztést, úgyhogy ilyen szempontból igen. Mármint csak... a második magyar űrhajósról beszélünk. Igen, második magyar űrhajós. Nem merül fel, reméljük, hogy megy a harmadik magyar űrhajós, mert azért egy űrsétán is láthatjuk igen, majd, és mi hamarabb. De ha itt a másodiknál tartunk, akkor én bevallom, izgatottan várom, hogy kiderüljön, hogy ki lesz. Abba volt valami, tudtál valahogy belefolyni, vagy még nem, még túl, bocsánat, túl fiatal voltál hozzá? Bevallom, szerencsére nem is akkor, hanem a szakmai is, mert én ilyen szempontból megpróbáltam, de mivel nem vagyok szakorvos, ezáltal sajnos nem lehettem ott, bár mindjárt is szerettem volna, pedig pont nagyon örültem, hogy akkor én orvosként ott lehetnék, úgyhogy de motivált vagyok ugyanúgy, sőt még inkább, főleg, hogy szerintem a harmadik magyar űrhajósra majd nem kell ennyit várni. Úgyhogy reménykedek, hogy akkor a harmadiknál már én is részt vehetek a csapatban. Akkor futsz sokat? Igyekszem, és sokat tanulni. Helyes. Na most igen, még egy zárójeles megjegyzés, múlt héten volt szerencsém Ferenc Orsolyától hallani, aztán te megerősítetted ezt az adatot, hogy igazából látták a hírekben a kedves hallgatók, hogy a magyar űrhajósok jelöltek, akiket kiválogattak, az négy férfi, igen. És akkor persze sírtunk egy kicsit, hogy nem áll. De valójában ugye az a helyzet, hogy már a bemenő oldalon gond volt, mert hogy 16-17% körüli volt, és ezt mondta Ferenc Orsolya, hogy hát sajnos valóban igazából már a bemenő oldalon a nők nagyon kicsi arányban jelentkeztek. Igen. És ehhez képest végül is a végeredmény, hát ugye 16 az kisebb, mint 25%, tehát igen. Végül is egy reprezentatív eredmény született. Úgyhogy hát azért is jó lesz, ha majd lesz harmadik, negyedik, N plusz egyedik magyar űrhajós, akár az ÉZA színeiben, tök mindegy. Egyébként az ÉZA-ra is, ÉZA-ra azt is mondta Ferenc Orsolya, hogy az ÉZA jelentkezésre is adhatták be magyarok, igen. Európai szintűre, igen. És ott valamivel több volt a nők aránya, tehát ott valami 20-valahány%-ot említett. Na jó, csak, de azt nézd, ÉZA, mint 12 000-en jelentkeztek, jól na ja, persze. Na most ugye azért azt kell látni, hogy a magyar űrhajós válogatásra ilyen 250-270 ember, ha emlékeim szerint valami ilyesmi jelentkezett, akkor ebből ennek a 17%-a volt nő. Az ÉZA tagállamokból, nyilván nem egy ország, ott azért 12 000-en jelentkeztek, sokkal nagyobb volt szinte minden országban a nők aránya, de emlékeim szerint, és most már hülyeséget beszélek, de majd ha legközelebb itt leszek bármilyen okból, akkor ezt fogom korrigálni. Például az Emirátusokban ott 2000 fölött volt a jelentkezők száma, pedig
ott ugye csak emirátusi állampolgár jelentkezhetett, ami nagyjából a lakosság fele, vagy talán még kevesebb, és egy sokkal kisebb országról beszélünk. Tehát én azt gondolom, hogy itt eleve a probléma már ott kezdődött, hogy összesen kevesen jelentkeztek. Ez a 250... De elegen, gondolj bele, hogy amikor tehát... Bertalanéknak jelentkezni lehetett, akkor is jelentkezt valami 100 vagy 100 közeli emberrel kezdték a szűrést úgy, hogy ott viszont ki volt kötve, hogy csak 100 vagy 100 közeli emberrel kezdték a szűrést úgy, hogy ott viszont ki volt kötve, hogy csak első osztályú vadászpilóta lehet, ami azt jelenti az első osztályú, hogy nappal éjjel rossz időben. Na hát sajnálatos módon, döbbenetes módon elszaladt az időnk, úgyhogy be kell rekesztenünk a mai szimpóziont. Még egy dolgot el kell, hogy mondjak, hogy ne felejtsétek el, kedves hallgatók, hogy amint azt múltkori adásunkban is említettünk, az Ad Astra kísérleti ballon, ami tragikusan fiatalon elhunyt kolléganőnknek, Ivanics Riger Klaudiának állít emléket, május 27-én fog startolni. Ez fölmegy a stratoszférába, és lesz egy olyan jelképes küldetése, hogy üzeneteket visz magával, Klaudiára emlékezve, és ezeket a dolgokat május 19-én péntek éjfélig még várják a Bakonyi Csillagászati Egyesület e-mail címén bakonyice@gmail.com-ra, és hát... Szerintem ez egy méltó dolog lesz, és szép képeket is lehet írni. Hogyha valaki ismeri mondjuk a Parallaxis podcastjainkon keresztül, vagy máshonnan Klaudiának az oktatói, ismeretterjesztői és egyéb munkásságát, akkor szerintem ez egy nagyon szép dolog, úgyhogy mindenkit buzdítok a részvételre. Viszont ez most itt sajnos az ilyen kötelező közlemények rovat volt, viszont hát az adásidőnket meg már túl is léptük. Úgyhogy nagyon köszönöm még egyszer a szenzációs részvételt. Mint hallhattátok a hallgatók, rohadt sok kibeszélni való téma maradt, tehát én javaslom, hogy ezt majd folytassuk, ha benne vagytok. Nagyon köszönöm Boros Katinak és Szentpéteri Lászlónak, hogy jelenlétükkel emelték a reggelnek a szellemi és szakmai színvonalát, és hát... Igen, ennyi fért bele a mai műsorba. Szerintem nagyon érdekes dolgokat hallottunk az űrorvostanról, de hát mindenképpen maradt még ebben a témában bőven, tehát folytatni fogjuk. Két hét múlva azonban nem ezzel a témával jelentkezünk, hanem mással, de majd ezt meglátjátok a maga idejében. Most pánikszerűen elhagyjuk a stúdiót. Köszönöm szépen mindenkinek a figyelmet. Szép napot és jó hetet kívánok mindenkinek. Sziasztok! Nem volt elég a tudományból és a fantasztikumból? Olvasd a parallaxis.emtv.hu, lájkold a Facebook oldalunkat, nézd a YouTube csatornánkat, és hallgasd a Szokolébresztőt a Tilos Rádióban. Hamarosan jön a következő rész.